Budapest után az országban a második speciális rohamkocsit, az úgynevezett Mitsut a Kaposvári Kórház kapta. A különleges járművet ma adta át az egészségügyi miniszter. A kocsira 3 éve vár az intézmény, ám csak most teremtették meg a működési feltételeket, vagyis a megfelelő szakszemélyzetet és a finanszírozást. A Mitsu olyan, mint egy mobil intenzív osztály. Ez egy mobil lélegeztetőgép, tehát ezt, hogyha beteget mozgatjuk, rá lehet szerelni az ágy szélére is. Mindent közben is lélegeztethető, nem csak a kocsiban. Ezzel a rohamkocsival súlyos állapotú betegeket lehet szállítani a kórházak között. Elsősorban a megyében, de a régióban is fogják használni. Súlyos tömegbaleseteknél is bevethető. Akkor átszálljunk oda? A 40 milliós gépkocsi kulcsát ma az egészségügyi miniszter adta át a sürgősségi osztály vezetőjének. A kórház és az országos mentőszolgálat közösen működteti a járművet. A legfontosabb a hozzáértő személyzet biztosítása. A miniszter elmondta, ez az egész egészségügyre igaz. Sok pénzt sok mindenben működik. Én úgy gondolom, hogy ahhoz, hogy valaki egy pályát válasszon magának, vagy rajta maradjon a pálya, vagy visszatérjen, ahhoz ennél azért több kell. Egyrészt értelmes munkát kell végezni, és ez összefügg azzal, amit a professzor úr is mondott, hogy a non-doktori tevékenységek kiszélesítése. Vagyis többféle munkát kellene bízni a szakdolgozókra, ápolókra, asszisztensekre. Közülük több mint 1000-en jöttek ma Kaposvárra országos tanácskozásukra. Gyakorlatilag itt az új eljárásokat, aki amit megtapasztalt, azt megosztja, és a többiek pedig ebből sok-sok mindent tudnak meríteni és alkalmazni a továbbiakban. A megnyitón elhangzott, a szakdolgozók évek óta most vannak a legnehezebb helyzetben. Egy gondoskodó állam és egy gondoskodó város nélkül nincs igazán egészséges egészségügy. A minisztérium a közelmúltban külön ápolási és népegészségügyi főosztályt alapított, hogy ezekkel a témákkal foglalkozzanak.